Remélem jön majd hamarosan kislányok keresztlapja. Szólj esetleg ki, hogy teszt. Jó? Csak hogy... Magyarországon egyedüli darab. Mondjanak, hogy teszt. Karbon mintás. Mondjad, hogy teszt. Teszt. Hát az R8-at is nagyon várom majd. De előtte még itt van nekünk 50-es Tibi, a Skoda 1000 MB-vel. Benne egy Honda S2000-es blokk. Az elejében egy Audi 90-es Quattro. Öljük meg! Demeter Robival. Demeter Robiék tesztelnek, ketten ülnek benne. Az Audi 2.3-as 5 hengeres turbós és Quattro, tehát összkerekes. A Skoda pedig hátsó kerekes Honda S2000-es blokkal. 50-es Tibi nagyon hangos, de nagyon gyors. Demeter Robiék pedig tesztelnek. Meg közben kameráznak is. Hát az a teszt. Szia!